Na akkor itt is jönk és gyorsan folytatjuk. Igen, meg kell venni, ezt gondoltam, de ezt már tudjuk hol van, szóval gyorsak leszünk. Let's go! As their employment console. Tudunk gépezni, tesó? Music. Ezt lejátszhatom? Azt nem játszhatom le. Figyeld! Tudok lenni ezért. Legyünk már Freddy. Bonnie az jó. Hát tudok saját karaktert csinálni. Nem, legyünk Bonnie-val. Night, és itt a Night 4. Van egy pár Night, basszus. Jó, ezek challenge-ek, de akkor is. És megpróbálom a Night 4-et. Nem ígérem, hogy sikerül, mert már így is hosszú lesz, szóval megpróbálom csak, jó? Mert így is van pár halálom, szóval adok neki egy lehetőséget. I take it you got my message. Good. Let's get to work. With the little corporate power I've got left, I was able to pull some strings and get a maintenance crew out here. As you can see, they fixed an older camera and installed 2 new ones. You should now see the entire location. With this in mind, you should have just a few more sightlines to keep track of the animatronics. There's a reason the cameras are broken in the first place. Like you saw with Foxy, they don't exactly love eyes on them. When you're not looking at them, just like Foxy, they're all agitated now. Be careful, Donovan. Who knows what they'll do. Na, itt vagyok, csak egy kis probléma. Bocsánat. Baloldalt jött. Jó. Hol van Freddy? Ott van. Figyeljük Freddy. Nem mozduljon el. Egyelőre jók vagyunk. Spóroljunk az árammal. Freddy tudjuk, ha mozog, mert hangot ad ki. Legalábbis régen ilyen. Így volt. Igen. Innen még... Ott van. Nagyon próbálok figyelni a szemekre. Nagyon fogy az áram. De nagyon. Concentration. Jobbról jött.
Nagyon figyelek. Kevernek a kamerák, igen, észrevettem. Nagyon zavaró. Bal sarokba. Jó. Nagyon szívja az áram a Freddy. Próbálok ide is figyelni. Örülnék, ha elmennétek. Freddy ez nem fog elmenni. Annyira utálom ezt. Ezt fogja nyomatni egész végig. Hogy csak nagyon sok idő neki. Ja, jobb klikkel is tudom zárni, nem azt akartam. Freddy attól fél, hogy így nem fog elmenni, de így leszünk egész este. Jobbról jött Foxy. Freddy nem fog elmenni. Annyira tudom, hogy nem fog elmenni. De végre. Ez talán meg lehet. Meg lesz a Night. 24%-unk van 5 EM-nél. Ez meg lehet. Ez már egy ajtóval csukva is meg lehet. Sőt, meg is lesz. Szóval ezt meg becskók egy ajtót, még meg lehet csinálni. Foxy nem valószínűleg fut. Már nem tudom nagyon követni, hogy melyik hol van keveredés. 5 EM-nél ezt túléljük. Én mondom. Csika jön jobbról.
Megvan. Ott van. Mi van? Sikerült. Fú. Ezt reméltem sikerülni fog. Ez mi? Can find the papers. Hát jó. Megpróbálom. Papers. Hol van ez? Melyik pizzeria? Szóval egy, ugyanúgy. Van, akik nyilag, de mi van, ha én nem arra akarok menni? Mi van, ha én build different? Nézzünk körül máshol is. Nem úgy néz ki, mint lenne bárhol valami. Milyen robottal vagyok? Hova rakjam le még papírokat, ne viccelj már. Járjak körbe, mi? Konyhába is menni? Ah, ide is kell menni. Jó kis minigame. De nem tudom, mi ez a karakter. A menüben amúgy már láttam, de... ötletem sincs mi ez, vagy ki ez. Az mehet mindenhol a poszter. Előfordult, hogy így halkabb a játék, mint az előző részben, úgymond a... Úgy rendes előző epizódban is, meg az előző részének a videónak is még előtt állom, ugye beállítottam és újraindítottam felvételt. Ez azért van, mert hangos az a játékban a zene. Ezt már megfigyeltem, nagyon hangos. Ilyen papírt kell leraknom. Jó. Now leave. Most már menjek el, mi? Szép. Mondhatom szép. Van ilyen érzés, hogy nem fog tudni menni. Mi ez a hang? Mi ez a hang? Miért vannak nyitva az ajtók? Én honnan tudjam? Tőlem kérdezed? Na jól van. Viszont elősen úgy látszik, hogy eljutottunk a negyediig. Ez a videó ennyi lenne. Köszöntöm a figyelmeteket. Sziasztok!